Na, sziasztok, itt Makó a Kitti és Pap Nóra. Mutasd meg Pap Nóra, hogy mit tud az a szépít. Várja. Az mi? Folyik? Igen. Tépődik? Muti. Aha. Tudsz vele formálni? És majd... Kittit bestanak, nézd már itt. Ja? Igen. Ha? És még mit tud, Nóri? Hát, tudok László. Nem. Hát de halljátok a hangom. Adjad már abba! Szegény Nóri nem tudod. Na, még De mit videózol a kezedet, hülyerek? Jaj, Lábadat, vagy mit videózol? Most lefeküdt. Ne adjál már! Az én kezem volt, ha meg ismeritek, nyomjatok egy lájkot. Nyomtok rá. 30. Na? Bontotta fel a házat. Tényleg kb. csak. Megyünk, videózunk. Sziasztok, itt Markó, Kitti! Ha itt látod, hogy jól legyetek, és jelentkezzetek fel!